Sziasztok! Azt hiszem, a show nem kezdődik el. Jaj, ne! Kellett várnod 5 percet. Jézusom, még van a világnak. Úristen, hogy vagytok, chat? Soha nem vagyok felkészülve arra, hogy streamelek. Vágod, mindig csak így föllövöm, és nem értem, hogy miért nézik az emberek, mert soha nem készülök fel a streamekre, képzeljétek el. Csak szimplán fellövöm, és várok, hogy jöjjenek az emberek. Amúgy használjátok a Fortnite-ba a kreator kódomat, hogy Lidl. Az a kreator kódom, hogy Lidl. Lidl. Minden jót, jó áron. Új kreator kódunk van. Megcsináltam. Csak az a baj, hogy egyszer beírod, és következő héten meg kiszedi onnan, nem? Ez még mindig úgy van, mindig be kell írni. Az meg tiszta szar, mindig be kell írni. Miért nem elég egyszer beírni? Mondjuk nyilván azért nem elég egyszer beírni, mert akkor beírnak a gyerekek, és utána meg mindig, hogyha vásárolnak, már is felejtenék, hogy kit kaptak, kit írtak be support a kreatornak, csak hát ugye több pénzt kéne kiküldeni. Az eneva.com egy új játékokkal foglalkozó piactér, és több mint 20 000 termékkel rendelkeznek, hogy a játékosok igényeit teljesíteni tudják. Az eneva.com a piacon a legjobb ajánlatot hozza el bármely játék esetében. Na ne! Ezek nagyon jó árak! Legyen az új, vagy régi. És kiváló Trustpilot értékeléssel rendelkeznek. Tehát a játékélményed és a vásárlás is akadálymentes lesz, és megbízhatóak. 024-es chat support! Bármikor beszélgethetsz velük és segítenek neked? Hé, nem jó a kulcsom? Már is segítenek! Való, nem jó a kulcsom? Ó, itt egy új neked! Az eneba.com-on nagyon könnyen tudtok vásárolni, gyorsan és olcsón, szóval ajánlom nektek, a leírásban található linkeken eléritek az oldalt. Köszi szépen! Globál elites pólom, ez Zelkris estesó. Na szavaztok, srácok, én kis vagyok, sütünk egy újabb videóba, és itt van velem a macskám Chili, aki el akar menni. Szóval most egyedül fogok videózni a macskám. De miért ilyen hangos? Nem értem, hogy miért így kell. Ez miért jó? Miért jó? Föl van húzva a gain a hangkártyán, olyan hangosra, hogy bevérzik a fület tőle. Sziasztok, srácok, én kis vagyok, és a mai videóban itt van a macskám, és most itt nagyon hangosan beszélek. De még hogyha nem is beszélek hangosan, akkor is hangos, hogyha csak így beszélek, vágod. Tehát csak fel van húzva a gén, csak egy kicsit meg kell fogni, és le kell húzni, és akkor nem fog torzítani, meg. Ennyi, kész. És érdekes módon most már nem torzít. Nem értem. Kis kalandjai. Macskám most nem fog velünk jönni, és meg fogjuk nézni a Skibidi Toilet 67. részét, és reagálni fogok rá. Nagyon-nagyon-nagyon durva rész lesz, és... Nagyon durva rész lesz, meg el nem tudom képzelni, milyen k***a jó rész lesz ez. Hányszor reagált a Skibidi Toilet le? Nézzük meg, Skibidi. Mindegyikre reagált? Skibidi Toilet 66, 67, 65, 61. Itt a kis tesójával reagál. 60, mindegyikre reagált, úgy látszik. Nagyon sokra reagált. Mindegyik Skibidi Toiletre reagált, de 67-es, na az most lesz. Szóval srácok, itt is vagyunk, és kijött a Skibidi Toilet 67 part 1, szóval valószínűleg part 2 is lesz, feltételezem, nem véletlenül írta bele a címbe. 9 óra alatt 13 millióan megnézték ezt a videót, szóval leszek én a 13 millió 200... Igen, 130 ezer ember követi őt, és ebből valószínűleg egyetlen egy ember sem lehet olyan, aki felnőtt. De legalább látjuk, hogy ő jobb kontentet gyárt nálam, tehát ő többet elért nálam sajnos. 78.573. ember, aki megnézi ezt a videót, és reagáljunk rá! És amúgy nem hangos, egyáltalán nem hangos, tehát én hangosabb vagyok nála, csak... Na, ha így beszélek, akkor én sem vagyok hangos nektek, csak a gain az píkel, mint a szar, és bassza a füledet. És az övé az egész videó így fog menni végig, vágod? Végig így megy a videó. Na, de szombat 10 óra van elvileg, ilyenkor már azért régebbi a videó, de most veszem fel igazából péntek... Érdekel, mikor veszed fel a videót, amúgy ez érdekel rajtad kívül bárki más tényleg? Nem is hallani a videót? Nem tudom, ég minden, és itt van, várjatok, ez egy kameramen, kérlek szépen rakétavetőkkel, és hát teljes káosz uralkodik itt Skibidi Toilet univerzum felett. Nem lehet hallani a videót egyáltalán, csak azt, hogy kommentálja. Tehát, hogyha egy kicsit hangosabbra húznám a videót, hogy halljam azt a videót, amit ő néz, akkor amit meg ő mond, az meg már b***ná a fülemet nagyon durván. Így a fülemet. Minden egyes szava bassza a fülemet. És az új fegyverek igazából a kameramennek már nem is az a megállít. Jaj, ne, ott egy kameramben bele van, vagy nem tudom, speakermenbe bele van szúrva egy dárda. Elég groteszk, de semmi probléma. Itt pedig jön egy ilyen rendőrös csávesz, azt arról, mi történik? Elvitte a kezét, és az izé mi az, kiütötte a másikat. Az van a címbe írva, hogy reakció. De ez nem reakció, hogyha csak elmondja, hogy mi történik a képernyőn, bassza meg. Akkor ennek az kellett volna nagyon egy címe, hogy Skibidi Toilet 67 vakoknak. Akik nem látják a videót.
Skibidi Toilet Syndrome. Now, this isn't a real syndrome, of course, it's not like an actual thing you can be diagnosed with yet, but it's a slang term that is used to showcase the negative effects watching Skibidi Toilet has on these Gen Alpha kids. The funniest part of this is that the syndrome causes the kids to act like Skibidi Toilet themselves. That's right, the newest craze is kids popping out of containers. On Halloween, don't be surprised when you see a bunch of toilets walking around. And also keep your eyes peeled because... Oh hell, na, úristen, tényleg most Halloween? Jaj, ne! Úristen, Jézusom, te szó. Nagyon-nagyon-nagyon durva dolgokat fogunk látni, szerintem, hogy gyerekek miknek öltöznek. Term Skibidi Toilet Syndrome was coined in July of 2023, and several videos would go online showing kids popping out of containers, singing the Skibidi Dop Yes song. The funniest part of all this is that it's obviously a joke, but has had a year of 2000 Pokemania effect. There are parents who are actually worried their kids are going to start hiding in the toilet and popping out of it because they've been on the iPad too much watching these videos. Honestly, it's just kinek a hibája. Vajon a Skibidi Toilet kreátorjának a hibája ez, vagy a retardált szülőké, akik csak odaadják az iPad-et a gyereknek, hogy azt nézze egész nap. Addig még ők, nem tudom, Candy Crush-oznak, meg vagy nem tudom, mi a fasz tudnak csinálni a szülők. Na vajon melyik? Amúgy Magyarországon van olyan médium, ami szülőknek szól konkrétan. És de modern, tehát nem ilyen szar, hanem ilyen modern dolog. Hogy az internetnek a veszélyei meg ilyenek. De miért? Miért nincs gyerek a neten? Van ilyen? Hogyan posztoljunk nyáron? Miért vonzóak az online kihívások? Cyberbullying, mást menteni nem menő. Szavak a szótárból. Twitch. Key. Oké. Flagma, oké. Na legalább a szülők megtanulják, hogy a lájkolás is flagma amúgy, mert nem tudom, amikor egy apám kérdez valamit, én írok neki egy választ, egy nagyon jó kis markáns választ, és küld egy nagy lájkot. Ez a legjobb érzés. Stalking. Q&A. Hát itt nagyon sok dolog van, de ezek nagyon felesleges dolgok. Hát vannak cikkek, meg ilyen előadások, cyberbullying, nézzük, mit tud. Aha, közvetlen szóbeli bántalmazás, befeketítés, írásbeli bántalmazás, kiközösítés, profillopás, cyberbullying érintettjei. Amúgy ez elég átfogó, meg nem néz ki szarul. Csak nem tudom, hogy miért úgy kell lapozni, hogy itt is, meg itt is van egy oldal, miért nem lehet csak simán. Azt nem vágom. Miért nem egy oldalon van egy oldalon? Más bántani nem menő. Ja, hát ez amúgy jó, amúgy szülőknek ajánlom. Nem rossz oldal szerintem. Bár szerintem lehetne jobbat is csinálni, meg ez amúgy viszonylag új, azt nézem, hogy nem tudom, mennyire hiánypótló a dolog. 2020 óta megy, és nem túl sok cikk van rajta. Szerintem azért ennél többet is lehetne csinálni, de jól van a gyerek, ha játszik. Kézikönyv gamer gyerekekhez, tesó. Te tanítottad meg beszélni. Veled tette meg az első lépéseit. Te mutattad meg neki először a világot. A neten is szüksége van rád, a segítségedre, hogy mindig tudja, hogyan szórakozhat, cseveghet vagy játszhat biztonságosan. Ha nem ismered ki magad a gamer gyerekek világában, olvasd el kézikönyvünket, hogy tudd, mit kérdezz és mivel érvelj. Digitális szülővé válni ma már nem választás kérdése. Beszélgess gyermekeddel, hogy a virtuális térben sem maradjon magára. Kattints a www.gyerekaneten.hu oldalra. Készült az NMHH megbízásából. Nemzeti Média és Hírközlési Hatóság. Ez a kormány műve? Amúgy annak tűnik. Annak tűnik. Lehetne jobb is. Hát az NMHH az amúgy az állami szerv, de maga ez a gyerek a neten cucc, ez is az hozzátartozik. Hát figyelj, nem rossz ez a weboldal, de szerintem azért ennél többet is lehetne tenni érte, mert itt nem, tényleg itt lófasz nincs. Lányok körében 63% a videójáték, fiúk körében 88%. Lehetnének ezek a tip Linux reklámok helyett? Hát persze csak a kormány az nem fordítja rá azért annyira a figyelmet ezekre a dolgokra, meg úgy látom, hogy a HTML-re se annyira. Az valahogy nem jött össze most. Vannak itt azért érdekes dolgok, hogyan szabályozzuk a játékidőt. Itt azért tényleg vannak jó dolgok, ezt, és a GameStar-ral van együttműködésben ez az oldal. Na végre csinálom jót is a kormány amúgy, ez nem egy rossz dolog, csak én bővíteném, sokkal több dologgal bővíteném. Quizt is lehet rajta kitölteni, na, vágjunk bele. Mi az az AskFM? Easy. Közösségi oldal a kérdéseket tesznek fel. Mit jelent a YOLO? Csak egyszer élünk, you only live once. Nagyon jó. Mi egy bot az interneten? Robot, automatizált feladatokat végrehajtó szoftver. Mi a Roblox igazából? Egy játék. Struktúrálatlan játékot nyújtó népszerű játékprogram. Tovább. Mi történik azzal, akit bannolnak? Kitiltják őt a csevegő csatornára, a játékszerverre, a fórumra. Jó. Mi a streak egy Snapchaten? Napi egy minimum elküldése egymásnak. Napi kép. Mi? Napi egy kép, igen. Mit jelent a komment folyamatban a plusz egy? A feletteli válláspontoz egy szavazat. Nagyon jó. Mi a Discord? Azt nem tudom. Diszkó zenét sugárzó online játék. Na, rádió? Online rádió szerintem. Csevegős alkalmazás. Nagyon jó. Mi egy hashtag?
digitális RCD-ből egy vagy több szóból álló kifejezés, amely elé egy hash jel kerül. Nagyon jó. Hallod? Tele vagyok. Nagyon jó. Nagyon jó. Nagyon jó vagyok. Sáncok, ezt mindent tudtam. Internet edukált vagyok. Gratulálok. Én már digitális szülő vagyok. 1000%, hogy lehallgatnak minket, bazd meg. Ez kurva isten, lehallgatnak minket. Az előbb beszéltem a Turbo Titánról. Ezelőtt soha nem dobta be ezeket a videókat, vágod? Kiskutyás videókat akarok nézni. Imádom a kiskutyákat, bazd meg. A kiskutyákat imádom a legjobban, vágjátok. A kiskutyákat és a kutyakaját, meg a kutyás játékokat. Ezeket a dolgokat nagyon szeretem. Főleg, amikor a kutyák itt futnak a réten és mennek és játszanak és esznek. A kutyák nagyon jók. Imádom a kutyákat. Annyira szeretem a kutyákat. No joke, a kutya. Na jó, hallod? Kutyákat akarok látni. Kutyákat. Hol vannak a kutyák? Nem is hallgatnak le amúgy. Átlettünk kurva. Keres rá. Lett kell egy kis idő. Igen. Beszélgessünk a kutyákról, srácok. Csináljuk úgy, mintha valami fontosat kellene csinálni. Oda megyek hozzá, hogy a fontosságot. Ezt nem hiszem el. Bekapcsolva maradt a mikrofonja. A kurva anyjukat. Az országgyűlés alelnökének a mikrofonja bekapcsolva maradt. Csináljuk úgy, mintha valami fontosat kellene csinálni. Hát igen. Pedig amúgy lenne egy-két fontos dolog, amit kéne csinálnunk. Erről szól az egész. Legőszintén mondott a parlamentben. 13 éve ezt csináljátok. Rájuk nézve végtelenül aljas, ránk nézve pedig végtelenül szomorú. Várjátok, mert megjött egy csomagom, bazd meg. Pillanat. Mindjárt jövök. Kaptam állatos matricákat. Illetve... Köcsög! Ez gyerekeknek van. Várjál. Hát majdnem kétszer akkora, mint a rendesen a gomb. De nem baj. Mert ezt be kell dugni a gépbe. Ezt meg nem. Bazd meg, kell az a csavarhúzó, ne idegesíts már. Ez is itt le van ragasztva. Ez AliExpressről van. És elméletileg nem került sokba. Fasznak rendeltem ilyet. Fasznak rendeltem. Ilyenek vagytok. Ez egy... Tesó, ez egy mikrofon! Haver! Nem érdemes ezeket bedugni a számítóba, de... Talán kap onnan áramot, nem? On. Jackes mikrofon dugjam, mert leteszteljük a mikrofont. Igazad van. Hello? Milyen a jó a hang, srácok? Tudom, hogy csak várj, megoldom. Mert felhúztam max hangerőre, srácok. Szerintem így jó lesz, nem? Most már hallani mindkét oldalon, nem? Jó amúgy nagyon? Na, akkor ezt fogom használni mostantól szerintem. Asd. Na most jó, most mono. Ez még mindig jó, mint amit a Pisti hirdetett. Nem már. Most komolyan. Nem olyan rossz. Nem is rossz. Na jó, de amúgy srácok, a zsiráfos matricát nem tudom hova ragasztani, tehát azért ezt még el kéne dönteni, hogy hova rakjuk. Ezzel kell csinálni a Skibidi Toilet reakció videót. Ezt rendeltem, most ebbe fogom bedugni a mikrofont, várja. Hello. Ez nagyon jó, hallod? Olyan, mint a izé. Ha így vele beszélek, akkor még hallani is lehet duplán, amit mondok. Kérem, vigyázzanak az 8-0-nak. Van egy kijelző is amúgy. Itt a kijelző rajta. Látjátok a kijelzőt? Az egy matrica amúgy. Ez egy matrica kijelző. Szívom a tabit és a csárom, yeah. Ez nagyon opium, tesó. Kínai child labor megérte teljesen, tesó. Oké, mindjárt jövök. PGT team vár most rád, hisz a csapatom végre toppon már. Nem vagyok én egy nagy sztár, de a szövegem millióan fújják már. Ez kemény. Ez kemény mondjuk.